Elsője. Ez ennél sokkal több, de akkor így mondom. Mikor hazaértem utána, és megálltam lenn a lépcsőház aljában, szemben a lift ajtajával, csak annyi tudatosult bennem, hogy a lift valahol legfelül van. Szóval most várni kell. Sokat. Volt még a kezemben egy fél szál cigaretta, de már a legutóbbi éjjel-nappali óta nem szívtam bele. Csak az járt a fejemben, vajon ki is írhatta, hogy nélküled fáim kiszáradtana. És ugyan minek? Szóval amikor hazaértem, és megálltam ott lenne a liftajtóval szemben, eldobtam a cigarettám is lassan, mint egy hűtőt. Nekidöntöttem a homlokom a hűvös, frissen meszelt falnak 4-5 centire a villanykapcsolótól a sötétben. Ebben a helyzetben ez volt a maximum. Elképzelni a liftet, ahogy közeledik. A süllyedést, mint egy gyomor, meg a tűket a fülben, azt már a repülőkről nyilván, mintha valami túl hangos lenne, annyira, hogy fáj, és mégsem lehet se hallani. Csak álltam, homlokomat a villanykapcsoló mellé nyomva, és csodálkoztam, hogy fázom. Pedig amikor elindultam otthonról, még jó volt, mintha útközben elveszítettem volna egy túl fontos ruhadarabot. És így maradtam valameddig. Úgy téve, hogy épp most nem mindegy, mintha lenne hová dőlni. Aztán pár perc múlva megfordultam, nem történt semmi. Felkapcsoltam a villanyt és hívtam a liftet. Kicsi bizonytalan mozdulattal igaz, mint egy hűtőt a cipelsz, amikor viszed el, hogy innentől máshol romoljanak lassabban a dolgok, de megadóan, mint egy kapcsoló. Hát jöjjön, te nem jel itt, ami eddig a lehető legtávolabb volt. És jöhetnek a séták hajnalban, mindig nyugtalanul, mint aki egy hete azt elmondja, hogy elkártyázta a pacemakerét. Áldogáltam egykedvűen, a biztos tudattal, hogy végül minden pokoli lesz, mégis szinte boldogan. Mindegy, valójában miután, de tényleg. És közeledett, hogy majd fölemel, én megnéztem az ajtó üvegében, hogy ennyi. József Attila, hidd el, hogy nagyon szeretlek. Ezt még az apámtól lopott, összegyűjtött verseidből tudom. Igaz? Azóta több közkönyvtár állományát is kifosztottam belőled, hogy lányoknak ajándékozhassalak, ami nyilván nettó hülyeség volt, de szerintem neked tetszett volna, mert egy sem érdemeltem meg. Vagyis hát persze. Mind megérdemelte, hidd el. Az életet hiába hasonlítjuk bármihez. Életem első honoráriumában vettem egy piros velúrcipőt. 4 napig azt hittem, viszem valamire. 20 éves voltam. Még azon a nyáron lecsöpögtettem zsírral, megtisztítóan kellett volna vigyem, de nem tudtam venni, nem a másik cipő. Nem volt, ha így is sokáig voltam. Úgy látszik, mégiscsak másért örültem neki. Naponta 3-szor meglátják a világot, és 4-5 felolvasásra hívnak meg. Nagyjából 200 költőt ismerek, úgy a negyedüktől idézni is tudnék. Ráadásul általában 3 naponta kapok egy levelet különböző vadidegenektől. Vegyes érdeklődéseket újabb verseimről, alkalmanképpen nem is szervemről. De ha nem állnék időről időre egy ilyen színpadra, nagyjából egy héten belül elfelejtenének is. Később ilyen is hallnék. Cserébe a 200 irodalmár ismerősöm 7%-a. Én úgy hívom őket, hogy a régi barátaim. Azt gondolják, hogy megbolondultam, és vagy eladtam magam. Igaz, ők már arra is ezt mondták, amikor először kezet fogtam Kukoneli Endrével. Ha ez így meg tovább, nem törődöm vélük. Volna jegyet szerezni, és elutazni önmagunkhoz. Hát ez tény. Addig meg jó esetben 3 naponta, vagy ki tudja mikor nézek tükörbe, mert otthon nincs. Csak a szerelmemnél van.
Úgyhogy az arcom az az ő fürdőszobájában lakik, és ott is marad. Ez bizonyos. Minden reggel hideg vízzel önti nyakon a gondolataim egy paródiává degenerálódott ország összes régére. Olasz diszkától Balaton összedik. A párhuzamos elmúlt 8 évek majd a végtelenben találkoznak. De amikor először hallottam, hogy Simicska Lajos, esküszöm, azt hittem, hogy új név. Közben pedig időről időre kedélyesen elönti az utcákat a radikálisnak becézett biomassa, akikhez képest hordolt fekete ork légiói egy csapat meleg francia történész professzor szerda esti bridge-köre. Tehát hogy van egyik tiszta és épp? A gyémántból jó meleg dalok nőnek, és én nem akartam már csak zöggenőmentesen felölni, aztán ez lett a vége. Persze tűzoltó esetnek katona, mert a vadakat terelő juhász valójában már Orpheus, az első költő, akinek a szavára a medvék is játszva kezdtek ugyan, egy csapat megvadult nővel azonban már ő sem, mint cseperc alatt a rabokra tépték. És az ilyesmin még az sem segít, hogy egyébként kétszer is egész oldalon között az élet és irodalom. És hát akadnak olyanok, akik lovon, autón és repülőgépen is gyaloglanak. Maga pedig csak heverészik. Igen, kedves József Attila. Maga, aki 5 költőgenerációnak okozott azóta sírig tartó halálos frusztrációt. És örökre tönkretette az ingatlanárakat Balatonszárszon. Akkor. Maga, akinek a szavaival még akkor is zokogó, alultáplált kamaszfiú fognak üldözni, skizofrén filmszakosokért lángoló gimnazista lányokat, amikor nekem már a korom se lesz meg. És maga, aki miatt sokáig stabilan azt hittem, hogy majd 32 évesen kell meghalnom, a maradék diákhitelnek majd visszafizeti a Petőfi Irodalmi Múzeum. Feverészen csak édes Istenem. Hát még azt is magától tudom, hogy az igaz lelkünket, az igazit, hát azt őrizzük meg, hogy tiszta legyen majd az ünnepekben. És akkor a végére. British Petrol. Budafok, Tétén, Móricz és Csepel, Háros, Ferenc, József, Lipót, Teréz, meg Erzsébet, Város, Gellért, Feri, Szép és Német, Kovácsi és Solymár, Bosnyák, Hősök, Város és Nép. Na hol voltál? Hol nem voltál? Ez Budapest. Az a fő, talán tényleg jobb Pécs vagy Szeged, de neked ez a város, ez a sors, ezt nyerte a sorségyed. Ez Romkert, Gettó, Rózsadomba, Riótól a Ráckertig, olyan, mintha cinkelt lenne, de kaparhatod bármeddig. Ez a város egy herendi, csak nem látod a lomtól. Pest félállom barkóba, ami önmagára gondol. Budapest Ádám és Éva épp almatortát esznek. Egy keresztrejtvény, ahol minden megfejtés az, hogy bazd meg. Pest végtelen passziánsz, és aki épp csal vagy 100 éve, Pesten csak amit elejtesz, az kerül a helyére. Majdnem Kasszandra, hiszel neki, pedig mindig téved. Pest az utolsó pohárra a legelső érved. Pest egy instant kőleves, mumus, szimpla, szóda. Pest 2 félben benne van, úgy 96 óta. Ez a mélypont a gödörben, a dohány, fény, meg a retro. A 2070 táján átadott 4-es metró. Pest kínai tetoválás, ne kérdezni, elég a látvány, mert azt hitted, hogy maximum tavaszi tekercs, bár azt hitted, hogy őszi sárkány. Pest egy celeb, aki egyszerre 2 mozgássérült helyen áll. Pest egy megőrült nyugdíjas, valami királyról kiabál, a Dunagyöngye szép színes szecessziós gésagolyó, 200 bronzcipő, meg 200 nosztalgia hajó. Pest szavazás, dönt helyetted, hiába tartózkodol, a szabadság, ami 60 éve összesen az a szerencsétlen szobolott a hegy tetején. Pest 2 millió főszereplő, meg ki tudja mi még, egy mundrucó rendezte Terminátor 2 remake.
Pest egy öreg jégemetszett hazudozó koldus, de akkor is annod kell neki, hogy nyugodtan alhass. Itt mindenki jobban tud, és kurvára gyűlöl. Te is csak túlélsz, pedig nem látod a parkot a fűtől. Pest szétszakadó szatyol, amit kevés volt, hogy elbírhass egy 13 éves kurvára spóroló kisnyugdíjas. Egy keleti aluljáró, és ahonnan visz sehova. Pest a Krisna, az EPKP, LMP-s taxi, ahova, és te itt vagy boldog. 10 éve az a hajnali panelelké, Rákos keresztül. Itt kerülgeted a kutyaszart sétálva éjszakákon keresztül. Itt paráztál a nyugatiban, hogy megkéselnek párszor, meg itt voltál éjjeli városliget, meg tó, meg állatkert, meg sörsátor. Nézted a sötét városmajot sokáig félmeztelen, itt kikezdett feled egy 60 éves néha 74-esen. Hallgattál Tesco-s nylonszatról, tudod fent zörögni a citadellán, meg sétáltál rohadrendőrök közt, baromi jó volt, legalább a kutya se figyelt rád. És vártál nőt a Moricon, a Moszkván, meg a Jászain sokat. Itt néztél mindenkinél magányosabban jó barátokat. Locsolgattad más virágát, meg ettél ingyen és túl drágán, és benézett ablakodon a vár, a 7. kerület, meg a sátán, és ha túl sok helyen ébredtél is, a lényeget átaludtad. Hogyha mellé nyúltál, mindig Pest volt a védőháló alattad, mert Pest a véredbe kerül, és te odaadod neki, vedd el. Pest naponta 2 millió orgazmus színlel, mert senki sem szeret viszont, de ha megölöd is, meghatároz. De hát hogyan viszonyul az ember a saját anyagához? Hogyan viszonyul az ember a saját anyagához? Én magacsul próbáltam tartani magamat a fesztivál tematikájához, és 3 szöveget fogok felvesni, 2 régit, meg 1 újat. Édes hazám, hadd ülök az öledbe, minden búmot, bánatomat feledve, sose hagyjál mindörökre velem légy, mit számít, hogy nem vagyok még 14, bóklászom a vadregényes tájaidon, nem ütközöm meg a titkos vágyaidon, és ha egy kis szeretetet kiharcolok, azon se kell paráznod, hogy befalcolok, szívem minden melegével leszoplak, az okosok úgyis mindent beszopnak, ugyan minek futnék meg hát hova is, magyar vagyok még, ha félig roma is, igény szerint kiköpöm vagy lenyelem, mégse ingyen pusztítom a kenyerem, ünnepnapon csoki, ropi, kóla, édes hazám gondoskodik róla, nem izgat fel engem már az isise, szaladgáljon oda csak a pisise, nincsen annál alaposabb honismeret, mint amit a magam bőrén megismerek, házunk előtt folyik el a kanál is, akkor szép a szerelem, ha anál is, felkínálom minden rejtett zugomat, ráadásul legkisebbik hugomat, önként vagyok veled nanál dalolva, még ha nem is járunk összekarolva, nincsen ebben semmi extra áldozat, mindig van egy egyel durvább változat, kiülök a Dunatisza közére, kivezérel az én szívem vezére, bár ne lenne rajtam ez az émelgés, üzletszerűbben menne a kéjelgés, nem kell tőlem féltened a tárcádat, tessék, itt van, mutatom a bárcámat, tiszta vagyok, mint a vízbefulladás, bár van egy kis kismerence gyulladás, édes hazám legkedvesebb kliensem, szép vagy, jó vagy, másnak nem jut ilyen sem, áhítattal suttogom a neved is, csókolom, ha elejjár a kezed is, ha meglövök, úgy kell nekem eladnak, rám se néznek, inkább tovább haladnak, akad másik az ilyenek helyébe, némi ellenszolgáltatás fejébe. Dongódarás dolgozik a virágon, nincsen ennél klasszabb hely a világon, ha vigyázok, nem is nagyon ér baj, vagy a rendőr viszel, vagy a vérbaj. Édes hazám, hadd legyek a himnuszod, hadd fényezzem tovább fényes nimbuszod, amennyire csak a szitu engedi, szeretném a dicsőséget zengeni. A másik egy dalszöveg, ma van a Kistein zenekarnak a lemezemutató koncertje, amin ez a vers megzenésítve szerepel, és egyébként meg Csoszó Gabriellának és Hevesi Juditnak ajánlom. Ezt is elviszem magammal. Viszem a régen kihízott nacim, viszem a kelet-német származású macim, ezernyi véglet, közül a köztest, viszem a csokonai Vitéz Mihály összest, ott lesz az ágyam, ahova fekszem, elviszem alvókának egy-két régi exem, viszem a barnát, viszem a szőkét, viszem a felhalmozott kapcsolati tőkét, viszem a tutit, viszem a gagyit,
viszem az otthonkában utcára tett nagyit, meg annyi némám, átblitzelt évet, elviszem magammal a Szentendrei hévet, viszem a malcsit, viszem a karcsit, elviszem Kenesétől Keszteig a balcsit, kicsit a nyarat, kicsit a telet, viszem a mindörökké Moszkva-Moszkva teret, apuka titkát, anyuka aranyát, elviszem magammal a bácskát meg a baranyát, viszem a bölcsit, viszem a temetőt, viszem a csokoládé barna bőrű szeretőm, viszek egy búval, bevetett földet, viszem a pirosat, a fehéret, a zöldet, elviszem ezt is, elviszem azt is, viszem a jó fiú, de elviszem a faszt is, viszem a bankot, viszem a pálmát, elviszem minden igaz magyar ember álmát, viszek egy csontig, lelakott testet, viszont az nem kérdés, hogy Buda helyett Pestet, viszek egy szívet, viszek egy májat, viszek egy kívül belül lakhatatlan tájat, naná, hogy úgy van, ahogy azt sejted, viszek egy lassú burjánzásnak indult sejtet, viszek egy csúnyán beszopott mesét, viszem a leges-leges legutolsó esélyt, ki tudja lesz-e, búcsúzni időm, viszem a Dunaparton levetetett cipőm, mit bánom úgy is, elviszem lazán, elviszem gond nélkül a hátamon a hazám, aki ma büntet, az holnap lövet, viszek egy mindig vissza-vissza hulló követ. Most ez egy új. Mikor? Ha majd minden kis Balázsnak bealszik a mamája, ha majd nem lesz erőszak az együttélés szabálya, ha majd prímán megtérnek a bringák közt a rollerek, ha majd szépen elhúznak a picsába a pollenek, ha majd nem lesz veszélyben a visszaszólás szabadsága, ha majd nem lesz akadály a ruházatom szakadsága, ha majd nem fog megbűnhödni mindenki, csak az az egy, ha majd minden hajléktalan besokal és hazamegy, ha majd nem lesz pokor, ez az úgynevezett Kánaán, ha majd nem lesz olyanom, hogy bár a halál várna rám, ha majd nem kell kalkulálni börtönnel, se kárhozattal, ha majd nem kell kibárni a rendezői változattal, ha majd nem lesz az a híres jogbiztonság lufi, ha majd nem lesz hazánk legszebb rózsaszál a pufi, ha majd nem kell minden szabad helyre brendet építeni, ha majd nem lesz mit a magunk ocsmáságán szépíteni, ha majd nem a tartózkodásunkkal fogunk tüntetni, ha majd nem lesz egyszerűbb az áldozatot büntetni, ha majd minden kisiskolás úszkálhat az usziban, ha majd nem fog 30 ezüst csorogni egy pusziban, ha majd nem kell viselni a könnyítések terhét, ha majd nem lesz 13 ezer forint per hét, ha majd nem kell hülyeségből történelmet írni, ha majd nem kell egyeseknek erőn felül bírni, ha majd nem lesz élethalál ura minden helyi jegyző, ha majd nem küld mindnyájunkat padlóra egy hülye edző, ha majd mindenki a kolból intott birka beint, ha majd nem kell cuccolni és dobbantani megint, ha majd nem lesz bagatel, hogy mi zajlik a végeken, ha majd nem lesz menő dolog babrálni a tényeken, ha majd nem a krisnásokhoz jár a haza ebédre, ha majd nem lesz minden oldal jelszavakkal levédve, ha majd nem lesz elegáns a másik felet kitakarni, ha majd nem lesz nehéz ennyi gyökér közül kit akarni, ha majd nem lesz lezárva a szabad sajtó útja, ha majd nem lesz telerondítva a múltnak útja, ha majd lesz más opció, mint döglő nyúl vagy öreg róka, ha majd minden eszkimóra jut egy nagyon kövér fóka, ha majd nem kell gonosztevők emlékének adózni, ha majd újra jogom lesz még jól oda se bagózni, ha majd frankon elmennek a fehérvári huszárok, ha majd nem lesz árulás, ha úgy döntök, hogy kiszállok, ha majd nem fog napról napra durvulni a tardi helyzet, ha majd nem fog falnak vinni minket ez a fura szerzet, ha majd nem lesz komilfó a 19. század, ha majd mindenkor a saját rossz költői ellenlázad, ha majd nem kell dalolni a sár helyett az azurról, ha majd nem kell Kanadáig menekülni hazurról, ha majd nem lesz alkutárgya minden jogos járandóság, ha majd nem lesz nemzetmentő taktika a várandóság, ha majd nem vész minden bölcsös igyekezett kárba, ha majd hamupipőke is ellokhat a bálba, ha majd nem lesz etalon a lánykérés a havason, ha majd nem lesz hungarista heckampány az avason, ha majd nem lesz egyre cifrább ez a cifra nyomorúság, ha majd lesz itt vidámság is, nem csak mindig szomorúság, ha majd újra mókusokkal lesz tele a tabán, ha majd nem lesz probléma, hogy romungró a babám, ha majd lustán ont az élet uncsi online mémeket, ha majd nem lát a gyanútlan szemlélődő rémeket, ha majd élünk, mint a Marci, evesen és gondtalanul, ha majd senki se jár köztünk, se pórul, se hontalanul, ha majd végre szabadság lesz, hétvége is nyugi,
Apa mosdik, anya főz és tévét néz a hugi, jövünk, megyünk, teszünk, veszünk, pirkadattól estig, keresétől kapuvári, palkonyától pestig, lesz még egy kis ez meg az, de amúgy minden klappol, s ránk is vár egy hosszú, boldog, derék fájós, akkor, akkor. Hogy nem, ez vagyok én, a legjobbat, amit eddig ki tudtam hozni magamból, az most itt áll. Ezt mind végignéztem, ahogy a fogad mosod és köpsz, szabadon, önfeledten, mint ahogy a rúzs fedi le a húst, nem a szádon. Láttam, ahogy mesztelen mosod magad, láttam, ahogy az őrületet viccből imitálva megijedsz magadtól, majd legyintesz, ezt mind láttam. Hogy ki vagyok én? Majd később elmondom. A lényeg, hogy láttalak csókolózni mással is és magaddal. Láttam, ahogy házi bulin egy díler faszi marasztal, láttam, ahogy a pattanásaid nyomod, láttalak táncolni, ahogy gyakorod, hogyan kell másokat magadhoz láncolni, láttalak szarni is az orrukat közelről, ahogy a kólát szívod fel a saját öletből, láttam az arcodon, hogy mást akartál, te nem ezt, ahogy megvakarod a segged, az ujjad szagolod és nevetsz. Ki vagyok én? Majd később elmondom. A lényeg, hogy láttam, hogy a taxis titeket les, mert a hátsó ülésen részegen egymásnak estetek, és láttam, hogy ugyanebben a pillanatban a taxi mögött a megállóban két részek szintén egymásnak esik. Láttam, ahogy az elvarázsolt kastélyban a saját torzult formádon nevetsz, és láttam, ahogy a nagyanyád az öngyilkosságot fontolgatja. Látom, ha tetszel magadnak, és azt végképp, hogyha nem. Látom, ha úgy indulsz el, hogy ő ma szeretni fog, és látom, ha előre látod, hogy ez csak fogni szeret. Láttam, ahogy a kirakatra csak alibiből vesz pillantást, és látom, ahogy a vállad fölött visszanézve normális pózt próbálsz tartani. Látom, ahogy az idő múlása kizökkent, látom, mikor elkeseredsz, mennyire egyedül vagy, és látom, mikor végre rádöbbensz, hogy nem vagy egyedül. Hogy ki vagyok én? Majd később elmondom. A lényeg, hogy láttam Neót a Matrixban úgy bambulni, mint előtte senkit soha. Hogy ki vagyok én? Láttam, ahogy sokan ötször azt mondják, kampókéz, majd meghalnak. Hogy ki vagyok én? Láttam, hogy az Arnolfini házaspárral szemben kik állnak. Hogy ki vagyok én? Láttam, hogy a taxisofőr De Niro magához beszél, és azt mondja, hozzám beszél. Hogy ki vagyok én? Azt kérték tőlem, mondjam meg nékik, ki a legszebb a vidéken. Láttam egy pár, de tényleg csak egy pár, hibátlanban úszó önfelett mosolyt, amit mint minden mást a csendek mély kútjával lesek, hasonlóan, ahogy a figyelmet az apró betű. Láttam, ahogy engem kutatsz, de csak magadat látod, mert nem jössz elég közel. És igen, láttam, ahogy azt játszod, vissza tudsz-e nézni olyan gyorsan rám, hogy még lásd magadon, amikor még nem ide néztél. Soha nem jött össze. Hogy ki vagyok én? Nem is kell elmondanom, hiszen a választ talán már tudod. Én vagyok az ember minden tükör mögött. Az vagyok, akit a pupillád tükrében látsz, mikor egészen közel hajolsz. Én vagyok az, akit a pupillád tükrében látsz, mikor egészen közel hajolsz a tükörhöz. Én vagyok az ember minden egyes tükör mögött. A mindenkori politika szabad terei. Először a törökök nevezték át az utcákat. Aztán a Habsburgok. 1920 KNEP, Keresztény Nemzeti Egyesülés pártja, Bartók Bélából Horthy Miklós út, kormányzó Horthy Miklós. Élete gyertyája kialudt. 1936 NEP, Nemzeti Egység pártja, Oktogonból Mussolini tér, elnök Gömbös Gyula, a fajvédő párt tagja. Mese baj vitt el szerencsétlen. 1938 még mindig NEP, a Kodály körön Hitler tér, elnök Imrédi Béla, első zsidó törvény. Sortűz állt
által kivégeztetett a csávó. Aztán jöttek az oroszok. 1950-es évek MKP, Magyar Kommunista Párt, a Királyok útja, a Vörös Hadsereg útja, a Stefánia út, Vorosilov út, Prohászka Ottokár utcából Engels, Lehel tér, Tré, Élmunkás tér, elnök Rákosi Mátyás, számüzetésben halt meg. 1973, LGT, Lokomotív GT, miénk itt a tér, mert mi nőttünk itt fel. Ezt Adam is Anna írta, él és víru. 1989-ben 425 darab utca kapta vissza a régi nevét, a Marx tér most először lett Nyugati tér. 2012, Fidesz, Fiatal Demokraták Szövetsége, majd Fidesz Magyar Polgári Párt, majd Fidesz Magyar Polgári Szövetség, Moszkva, Tré, Roosevelt, Tré, Köztársaság, Tré, Gyömrői Fő, Tré, elnök Orbán Viktor, másra haragszik. A tehetetlen ember nem hallja, ami hallatszik. A tehetetlen ember szíja kejtik rabul, a tehetetlen ember izzadva sem tanul. A tehetetlen ember szítja, aki tehetős. A tehetetlen ember fázik, hogyha felelős. A tehetetlen ember nem emlékszik szépre, a tehetetlen embert ezért könnyű csalni lépre. A tehetetlen ember azt mondja, úgyse. A tehetetlen ember nem vágja a húst le. A tehetetlen ember unja, hogy tehetetlen, mert a tehetetlen ember múltja temetetlen. A tehetetlen ember azt játsza, hogy érdektelen, mert a tehetetlen ember így mutat életjelet. A tehetetlen ember nem tud élni szelíden, a tehetetlen ember kényszerből kéri, hogy más segítsen. A tehetetlen ember nem tudja, mire képes, a tehetetlen ember színe ezért hideg, éles. A tehetetlen ember szereti, ha más is esendő, a tehetetlen ember tűző napnyán itt esernyő. A tehetetlen ember azt szereti, ha nincs csend, önmagából hiányolja a nem létező Isten. A tehetetlen ember a lusta, az a legrosszabb. A tehetetlen ember a puszta létével felbosszan. A tehetetlen ember jó kedvet színlel, szép eleg. A tehetetlen ember azt hiszi már nem, pedig még beteg. A tehetetlen ember csak eszköznek látja a zongorát. A tehetetlen ember eltéveszti ki a jó barát. A tehetetlen embert nem lehet kiengesztelni. A tehetetlen ember azt teszi, hogy nem tesz semmit. Mert a tehetetlen ember tudja, hogy a kulcs nála, de inkább tehetetlenséges a válasz, és csak a dolgot furcsa. Viszont, aki minden nap hasonló léptekkel teszi meg az új utat, így mutat irányt, leleplezi a királyt, saját magát, mesztelen, kutat a tudat szilárd talaján, mint a víz úgy futhat, a vége így is úgy is óceán, nem kívánja a régi módi trófát, a húzat csak a mosolyát csengeti, a világ zászlaját lengeti, az élet engedi, hogy a mindennel együtt legyen magányos, aki a főtéren magas tölgy, az erdőben maga a város, otthona a csalános, és talán most lesz az, hogy nem azt mondja, hogy talán most, a lelke látja, hogy most megint, az évszakoknak szokás szerint csak legyint, és annyit ezzel, viszlát jövőre ugyanitt. A titkaival úgy tanít, mint a hús, amit megfeszít a furcsa bít. Amit a másik nap kívánna, azt kabátként a ruhatárból kiváltja, mint a pult, a mint a családot. Mit is kívánhatna a másik, mint akiért kiált és kiált a stábit, mikor a hang nem jut tovább, csak a szádik. Mert a gitár itt a csend világossá válik, a prizmán minden szín tisztán látszik.
csak egy pár cín a mintán, egy pergő, két lábkik, ha a világ sánti, kapod a tökéletes sámit, mikor, amikor világol egy cári, amikor világol egy cári, amikor világol egy cári. Anyu kényelmes kis pocakja. Hello, gyermekkor. Viszlát, eredeti gondolkodás. Hello, felnőttkor. Viszlát, mókázás. Hello, pina, viszlát, szüzesség. Hello, toll és papír. Viszlát, normális gondolkodás. Hello, televízió. Viszlát, önálló gondolatok. Hello, szerelem! Viszlát, barátság! Hello, hatalmas, feszes keblek! Viszlát, józan ész! Hello, kedves feleségem! Viszlát, lányok! Hello, lányok! Viszlát, kedves feleségem! Hello, kis kígyócska, viszlát paradicsom. Hello, alkohol, viszlát fizú és a májam és a családom. Hello, cigaretta, viszlát tüdő. Hello, drogok, viszlát való világ. Hello, lényre kapható gyógyszerek. Viszlát való világ. Hello, mekkora buli van. Viszlát vacsora. Hello, biztos úr. Viszlát faszapor, remélem megdöglet cipőben. Minél előbb. Hello, 20-as évek, viszlát alkohol. Hello, 30-as évek, hello, világválság. És hello, megint alkohol, örülök, hogy újra láttam. Hello, 40-es évek, viszlát cigányok, melegek és zsidók. Hello, 50-es évek, viszlát elkendról. Ugyan már. Hello, 60-as évek, viszlát igazi hippik. Hello, 70-es évek, viszlát igazi punkok. Hello, 80-as évek, viszlát nevetséges öltözködés és hajviselet. Hello, 90-es évek, viszlát utolsó igazán jó zenék. Hello, 2000-es évek, viszlát kamu világvége. Hello, 2010-es évek, hello, megint kamu világvége. És hello, megint nevetséges öltözködés és hajviselet. Hello, Facebook, viszlát madarak és pánk. Hello, iPhone 5, viszlát, iPhone 4. Hello, Brutus, viszlát, Cézár. Hello, Mr. Kennedy, viszlát, Mr. Kennedy. Hello, Mr. Jack Ruby, viszlát, Mr. Oswald. Hello, Rambo, viszlát, 365 gonosz katona Rambo 4-ben. Hello, Enola Gay. Aha, viszlát, Hiroshima. Hello, Mr. Obama, viszlát, rasszizmus se. Hello, Európai Unió, viszlát Magyarország. Hello, nagyapa. Viszlát, nagyapa. Hello, elsőszülött gyermekem. Hello, megvilágosodás, viszlát félelem. Hello, félig teli pohár. Viszlát, félig üres pohár. Vagy hello, félig üres pohár és viszlát, félig teli pohár. Hello, slam poetry. Slam me? Súlyú a földet tönkre teszünk.
Oh,